Na gyere gyorsan, hát volt már Jézuska. Pont most kellett sittyantani. Nézd csak, azt mondta, hogy ez a piros doboz a tiéd. Észrevették, nézzetek. Csücs oda, az most tudja. Csak annyi. Olyan nagy doboz kaptál. Az a kettő. Szakítsad. Mi ez? Igen, ez kutya. Ez a fekvőszön mire való. Egy gyúrma. Volt nagyon jó. Szép színes gyúrma. Ez meg matrica. Sajnálak. Hát most nem De hallgass meg őt. Nem mondjad, hogy mi az. Meg ceruza? Nem szedte. Akkor mit csinál? Na és ez mi? És akkor mik vannak? Sörötájéni van benne. Fotrászok. Fogirászok. Ilyen? Fodrászok. Jó, fodrászok. Bontsuk már ki, nézzük már. Ki bontott? Igen. Segítség? Jó. Nem történik. De akkor mit lerakok? Szakítsad. Nem van azt magóval látod. Na, segítsek? Milyen ügyet látod, meggyűlöd. Ott a tükröző, ugye? Azon még van egy réteg. Egy tükör is. Minden van ragasztva. Hoppá! Lehet, hogy majd először eltenni. Valószínű. Az hajsütő más. Majd elmegyek a fodrászhoz, és a Hanna lesz a fodrászom. Jó? Múltkor doktornő volt, értelje a vérnyomáson. Sorba. Az micsoda? Nem tudom. Fekvőszön mire való. Ez mi anya? Ugye megnézem. Hajtsad. Megmutatom, még csak ilyen. Hajtorofanat, ilyen nézek? Hajdisz. És ezt tudod, hogy micsoda? Hajcsavaró. Az ám. Kit csinálj? Fésű. Papának itt becseréled a haját, jó? Az fésű? Az micsoda? Nem fésű. Az gény. Nem. Hajszárító. Hajszárító. Na? Jót hozott a Jézuska? Jó. Ő egy gyűhet. Mondja, kérdeztem. Tükör. Na, abban nézegetek. Kiadványos. Na ki az? Bizony Hát én királylányos. magamat látom. Torzitálni. Királylányos. Nem túlzott. Nem.
Ajtó. Várjál. Tönkre vágom. Jó. Anyád is ilyen ügyes. Anya tönkre vágja az ajándékodat. Jó Kicsit erő. Nem nyílik? Ha meg is tört. Jó, el is tört. Tényleg. Aha. Minek utána? Azt tudod, hogy micsoda? Megmutassam azt, hogy Ne tedd el. megpróbálom. Ez nem anyának való játék. Göndörítő. Ja. Döndörítő. Göndörítő, lássad? Akkor várni kell. És akkor... Szendvízbe jövőket megtenni. Igen. És aztán mi lóg a ruhádon a kis ujján, itt ráragat, mi az? Hajfésű. Igen. Régen volt egy ilyenem. Igen. Csak nem ilyen volt. Csak nem ilyen. Figyeld már. Színes. Jegyülnek. Alig van benne. Mondd a papának, ez nem rágó. Ez nem rágó. Nem én mondtam. Már idő. Ez a dédi, jó? Ezt meg majd felragasztod a szobaablakra, jó? Jó. Milyen szép, látod? Jó, Jézus, oda találsz. Szerintem most nekem ki magad, jó? Hogy nem. Próbálj ki a készszépen. Úgy, úgy. Biztos. Az igen. Várjál, hol van? Még ilyet is kaptál hozzá. Ja, van, hogy Ez egy hiátok. kicsit a legtöbb. Na? Rajzod be a fekvőt. Az anyádat. A telefon. Na rajzod le a fecon. Nem Gyorsan. tudom. De hogy nem lesz. De nem tudod, anyát is lerajzoltad, a Fecót is, téged is. Mutasd meg a Feri bácsinak, hogy rajzoltad le őket nálunk.